Nem támogatod a családunkat, mondta, mintha valami bűn lenne orvoshoz menni. Pedig csak a térdműtétem utáni kontrollról volt szó. De úgy tűnik, hogy azért, mert egy hétvégét magamnak akartam szánni, már nem vagyok méltó arra, hogy az anyjuk legyek. Az ágy szélén ültem, amikor a hívás érkezett. A pénteki nap alig hajlott nyugat felé, és épp befejeztem egy kis kosárnyi törülköző összehajtogatását, amelyek még melegek voltak, és enyhén illatoztak a levendulától. Jen neve világított a képernyőn. Egy pillanatig haboztam, mielőtt felvettem. Csak akkor hívott, ha szüksége volt valamire. Szia, anya, mondta, és egyből a köszöntés után folytatta. Meg tudnád nézni a babát a hét végén? Asheville-ben lesz egy munkahelyi kirándulásunk, és Emma négyszüleinél marad. Vasárnap késő este jövünk vissza. A lehető legkedvesebben nemet mondtam neki. Elmagyaráztam, hogy szombat reggelemre van egy időpontom, csak egy kontroll, semmi komoly, de az időzítés szoros. Az igazság az volt, hogy fáradt voltam. A térdem még mindig fájt reggelente, és 2 nap egyedül egy 10 hónapos babával több volt, mint amit jelenleg elbírtam. Csend lett a vonal másik végén, majd éles és hideg hang. Hűha! Oké, úgy látom, nem vagy túl támogató a családunkkal szemben. Úgy éreztem, mintha pofon vágott volna. Szót akartam szólni, hogy emlékeztessem őt a több ezer dollárra, amit az előlegére adtam, az órákra, amiket a babáit ringattam, míg ő aludt, az éjszakákra, amikor Tommy hasfájása miatt nála maradtam. De nem mondtam semmit. Mi értelme lett volna? Csak nem számítottam erre tőled, folytatta Jen. Nagyon szükségünk volt rád a hétvégén. Nem tudom, most mit fogunk csinálni. Ti vagytok a szüleik, mondtam halkan. Majd kitaláljátok. Egy szó nélkül letette. 1 órával később kaptam egy SMS-t, kérlek, ne gyere többet a házhoz. Ideje határokat szabni. Kicseréltük az árakat. 2-szer elolvastam, majd még egyszer. Azt hittem, a szemem csal. Olyan erősen összeszorítottam az ajkaimat, hogy remegtek. A szívem a fülemben dobogott. Még egy telefonhívás sem, csak egy üzenet minden után. Ennyi év után kicserélték az árakat. Mintha fenyegetés lennék, mintha idegen lennék. Ennek ellenére elmentem a házukhoz. Nevezzük ösztönnek vagy talán csak hitetlenségnek. Az utcák ugyanolyanok voltak, mint mindig. Külvárosi csend, kerékpárok a pázsiton, a nyári melegben hervadó zászlók. De valami megváltozott. Valami alapvető. A halványtéglás, 2 szintes ház előtt parkoltam le, amelynek megvásárlásában segítettem nekik. Egy pillanatig csak bámultam az ajtót. Ugyanaz az ajtó volt, amelyet Jennavel festettünk be, amikor beköltöztek. Akkor Jen terhes volt Emmával, a hasa kerek volt, a szeme fáradt, de izgatott. Egy sötét erdőzöld színt választottunk, és Jen viccelődött, hogy túl felnőttesnek tűnik. Ugyanaz az ajtó nem nyílt ki, amikor csengettem. Vártam. Nem volt válasz. Újra csengettem. A babakocsia szépen összehajtva állt a tornácon. Emma egyik apró cipője a hintánál hevert. Aztán meghallottam. Lépéseket bentről. Gyors, suttogó hangokat. Valaki kikukucskált a felső szoba függönyéből. Harmadszor is csengettem, inkább szokásból, mint reményből. Semmi. Megpróbáltam a kulcsot. A kulcsot, amit 5 éve használtam. Amióta másolatot csináltattam, minden esetre. Nem fordult el. Beragadt és rángatózott, mozdulatlanul. Tényleg kicserélte az árakat. Lassan sétáltam vissza a kocsimhoz, mintha valami törékeny dolgot egyensúlyoztam volna. Nehéz volt megmondani, hogy a dühtől vagy a bánattól remegek-e, talán mindkettő. Leültem a vezetőülésbe, és a kormányt bámultam.
Aztán elnevettem. Csendes, lélegzetelállító, nevetséges nevetés volt. Dadogva és zihálva jött ki, mintha elment volna az eszem, mert így éreztem. Mintha egy alternatív változatában ébredtem volna fel az életemnek. Egyben, ahol a lányom úgy döntött, hogy már nincs rám szüksége, vagy ami még rosszabb, nem akar engem. Otthon teát főztem, de elfelejtettem meginni. A konyhában járkáltam, és megérintettem a tárgyakat, mintha emlékeztetni akartam volna magam, hogy valóságosak. Emma kézzel rajzolt kártyái még mindig a hűtőn lógtak. Legjobb nagymama. Szeretlek. Ceruzával rajzolt szívek, remegő nyomtatott betűk, egy papírpulykával, amelyre a kezemet rajzoltam. Leültem, és bámultam az üzeneteket. A zárat, a szavakat. Nem támogatod a családunkat. De hát támogattam, nem? A jelzálogot együtt írtuk alá. A sürgősségi császármetszést a megtakarításomból fizettem, amikor a biztosításuk nem fedezte. Számtalan étkezés, pillanatnyi felkérésre történő babizitterkedés, minden születésnapi torta, minden halloween jelmez, amit a saját kezemmel vartam. Nem őriztem meg a számlákat, de a bizonyítékok mindenhol ott voltak. A falakban, a szekrényekben, a gyerekeikben. Felvettem a telefonomat, írtam egy üzenetet, majd töröltem. Írtam egy másikat. Azt is töröltem. Mit mondhattam volna? Semmi sem hangzott volna jól. Semmi sem késztette volna őket arra, hogy kinyissák az ajtót. Az ablak mellett álltam, miközben az utcai lámpák egyenként kigyulladtak. Még azt a ruhát sem vettem le, amit aznap reggel a bevásárláshoz viseltem. Nem mozdultam, amíg az óra éjfélt nem ütött, és akkor sem aludtam el. Másnap reggel úgy jártam a házban, mint egy vendég valaki más életében. A csend nehezebbnek tűnt, mint máskor. Nem kapcsoltam be a rádiót, ahogy mindig szoktám. Nem húztam el a függönyt. Nem akartam a fényt. Ehelyett a konyhaasztalnál ültem egy szelet száraz pirítóssal és egy csésze teával, ami kihűlt, mielőtt megittam volna. A hűtő zübbögött. Az óra kettyegett, de minden más mozdulatlan volt. Az üres széket bámultam magam előtt. Azt, amelyiken Emma szokott ülni a gyümölcsléjével, lógatva a lábait, és mesélni nekem az iskoláról. Azt, amelyiken Zene összeesett egy hosszú nap után, sóhajtva, mintha a világ tartozna neki valamivel azért, hogy túlélte. Hogyan kerültem ide? Hogyan neveltünk fel egy lányt, aki ilyen könnyedén bezárja az ajtót az anyja előtt? Délben kinyitottam a kis dobozt, amelyben az összes apróságot tartottam, amit tőlük kaptam. Egy préselt virág Emmától, egy fotóautomata szalag Gyene 20 éves korából, széles, vad mosollyal. Egy köszönőkártya Natetől Tomi születése után, sietve írva, de így szólt. Nem tudjuk, mihez kezdenénk nélküled. Hosszú ideig ültem ott azzal a mondattal. Nyilvánvalóan rájöttek. A telefonom egyszer csörgött, és megijedtem. De nem Zene volt. Egy spam üzenet volt az autóbiztosításról. Letettem a telefont, és eltoltam magamtól, mintha megharapna. Aztán tettem valamit, amit évek óta nem tettem. Elővettem a mappát, azt a nagy sárga mappát a fekete kapcsokkal. A tetején elhalványult tintával volt ráírva, családi kiadások. Bent voltak a feljegyzések. Megtartottam őket. Nem befolyásgyakorlásból, nem büszkeségből, hanem mert könyvtáros voltam szakmámból és természetemből adódóan. Feljegyeztem a dolgokat. Nem mindent. Soha nem a kis szívességeket, az álmatlan éjszakákat, a városon átvezetett órákat, hanem a nagyokat, a pénzt, a jogi ügyeket, a kötelezett cégeket, amelyeket vállaltam, mert én voltam az egyetlen, aki megtehette. A $12,000 az előlegükhöz. A $4,300 Emma kórházi számláinak fedezésére, amikor Nate elvesztette az állását,
a $800 babakocsi, amelyre Jenna szerint feltétlenül szüksége volt. A tandíj, amiben segítettem, hogy Emma a Montasauri iskolában maradhasson. Semmit sem sajnáltam. Akkor nem. Megvolt rá a lehetőségem. Megvolt hozzá a szívem. Ez volt a szerepem, nem. Az adakozó anya, a megbízható nagymama, a szilárd háttérszereplő, aki mindent elintéz, anélkül, hogy bármit is kérne cserébe. De most először kérdeztem magamtól valamit. Ki gondoskodik rólam? Körbenéztem a házban. Senki más nem volt itt. Senki nem hívott, hogy megkérdezze, jól vagyok-e, senki nem kérdezte, ettem-e, aludtam-e, sírtam-e egész éjjel. Sírtam. A fájdalom nem volt hangos. Nem sírásban vagy sikolyokban nyilvánult meg. Olyan volt, mint a por a tüdőmben. Lassú, fullasztó, és lehetetlen elmagyarázni azoknak, akik nem érezték még. Kicserélte az árakat. Hangosan suttogtam, csak hogy halljam, milyen abszurdnak hangzik, mintha valami vakmerő betolakodó lennék, ahelyett, hogy az a nő, aki egykor lázas és félelemmel teli éjszakákon ringatta a lányát. Felálltam. A térdeim fájtak, mint mindig, de céltudatosan mozogtam. Elővettem a kis keretes fotót a nappali polcáról. Jenna a kis Emmavel a karjában. Én mellettük, mindannyian fiatalabbak és lágyabbak. Arccal lefelé tettem az asztalra. Aztán bementem a hálószobába, és elkezdtem keresni az ügyvédem névjegykártyáját. A kártya ott volt, ahol hagytam, a régi címjegyzékemben, a fogorvos és az állatorvos között. Több mint 6 éven nem hívtam el Riversté, mióta frissítettem a végrendeletemet a férjem halála után. De ő már Jenna középiskolás kora óta ismert, és mindig úgy beszélt velem, mint egy értelmes emberrel, nem pedig egy érzelgős öregasszonnyal. Tárcsáztam a számot, és vártam. Rivers és McKinley, itt Tebi, a recepciós csiripelte. Szia, drágám! Itt Marilyn Joyce. Néhány évvel ezelőtt Emer Rivers ügyfele voltam. Szeretnék időpontot egyeztetni vele, amint lehet. Szünet következett, majd billentyű kopogása hallatszott. Igen, természetesen, Emma Joyce. Megnézem a naptárát. Kedden reggel 10-kor tudunk fogadni. Tökéletes. Köszönöm. Megkérdezte, hogy szeretnék-e emlékeztető hívást. Azt mondtam, nem. Amikor letettem a kagylót, éreztem, hogy valami megváltozott bennem. Ezúttal nem harag, nem bánat, hanem egy furcsa, finom erő, mintha visszaszereztem volna egy darabot magamból, amit elvesztettem, és nem is vettem észre. Nem akartam senkit beperelni. Nem akartam dokumentumokkal és követelésekkel megjelenni az ajtójuk előtt, de tisztázni akartam a dolgokat. Meg akartam érteni, mit építettem fel és mit adtam el. Később aznap elővettem a folyosói szekrényből egy dobozt, amelyen az állt, hogy ház. Benne voltak okiratok, nyugták, biztosítási nyomtatványok. Évek óta nem néztem meg őket. Átlapoztam őket, amíg meg nem találtam. A jelzálog hitelszerződést, amit aláírtam, hogy Jenna és Nate megszerezhessék a második jelzálog hitelüket, amikor kibővíteni akarták a konyhát és hozzáépíteni a gyerekszobát. Egyedül nem voltak rá jogosultak. Engem társaláíróként jelöltek meg. Nincs tulajdonjog, nincs beleszólás, csak felelősség. Megnéztem egy másik mappát, a nyugdíjszámlám kimutatásait. Több átutalás Jenna számlájára az évek során. Áthidalás a 2 munkahely között, így nevezte, csak addig, amíg Nate következő jutalékát megkapja. Soha nem kértem vissza a pénzt. Soha nem is említettem. Valahogy a pénz visszaigénylése szégyenletesebbnek tűnt, mint az adás. Ültem a székemben, a papírokat a kezemben tartva, hagyva, hogy azok magukért beszéljenek. Segítettem nekik felépíteni egy életet, de én nem voltam része.
Eszembe jutott egy tavalyi beszélgetés. Jenna éppen Nate anyjáról panaszkodott. Mindig be akar avatkozni, mondta. Nem bírom elviselni a bűntudatkeltést. Bárcsak hagyna minket békén. Akkor együttérzően bólintottam. De most azon tűnődtem, hogy talán okkal mondta ezt nekem, figyelmeztetésként. Aznap este lassan sétáltam körbe a kis lakásomban, mintha évek óta először látnám. Minden itt gondosan lett kiválasztva. A kék virágos függönyök, a régi tölgyfakönyvespolcok, a sarokban álló hintaszék. Semmi sem volt drága, de mind az enyém volt. Az ablaknál álltam, és néztem, ahogy a nap lenyugszik a háztetők mögött. Valahol odakint a lányom ágyba dugta a gyerekeit, és talán azon gondolkodott, hogyan szabjon határokat, mintha én valami kezelhetetlen kötelezettség lennék. Nos, 2 doboz szab határokat. Azon az éjszakán ismét alig aludtam, de ez nem az a forgolódó, spirálisan emelkedő ébrenlét volt. Csendes, koncentrált volt, mintha valami bennem elfordította volna a gombot, és végre ráhangolódtam a saját frekvenciámra. Reggel 6-kor a konyhaasztalnál ültem egy tollal, egy jegyzetfüzettel és 3 borítékkal, amelyeket a szekrény alsó fiókjában tartottam. Orvosi, házjavítás és zene. Kinyitottam az utolsót. Benne volt minden köszönőkártya, minden kinyomtatott nyugta, minden banki bizonylat, amit az évek során megőriztem. Nem bizonyítékként, nem szégyenből, hanem az emlékekért, hogy nyomon követeszem, hova fektettem a szerelmemet. A legkorábbi 12 évvel ezelőtti volt. $2000, hogy fedezze a kauciót, amikor Nate elvesztette az állását, és rövid időn belül költözniük kellett. Emlékszem a telefonhívásra, mintha tegnap történt volna. Anya, nem kérném, ha nem lennénk kétségbe esettek. Utálom ezt. Utálom, hogy kérnem kell, de nincs más, akit hívhatnék. Még mielőtt befejezte a mondatot, már igent mondtam. Aztán jöttek a többiek, mint a kenyérmorzsák, amelyek végigvezetnek az erdőn, a bölcsődei hiányosságok, a biztosítási problémák. Akkor, amikor Emmának fogszabályzóra volt szüksége, és a fogászati biztosításuk csak a konzultációt fedezte. Mindent. Több 100. Ott több 1000. Mindegyik ugyanaz a történet. Csak ez egyszer. Hamarosan megoldjuk. Köszönöm, anya. Megmentetted az életünket. De a baj az életmentéssel az, hogy senki sem gondol rád, amíg nem fullad. És amint visszatérnek a szárazföldre, elfelejtenek. Eszembe jutottak azok az alkalmak, amikor igent mondtam, még akkor is, ha nemet akartam mondani. Amikor lemondtam az ebédet az egyetlen barátommal, aki még a városban maradt, hogy korábban elmehessek Emmáért. Amikor kihagytam az ízületi gyulladásom ellenőrzését, mert senki más nem tudott vigyázni Tomira. Amikor a tavalyi téli fűtéssámlámat karácsonyi ajándékokra költöttem a gyerekeiknek, mert Jenna azt mondta, Emma összeomlana, ha nem kapná meg azt a babaházat, ami az összes barátjának megvan. Minden alkalommal azt mondtam magamnak, hogy ez szeretet, áldozat, amit az anyák tesznek. Most már nem voltam biztos benne, hogy ez szeretet vagy félelem volt. Félelem attól, hogy ha abba hagyom az adakozást, akkor nem leszek többé fontos. Letettem a borítékot, és lassan felálltam. A térdeim nem örültek neki, de engedelmeskedtek. Oda mentem az ajtóhoz, és kinyitottam. A reggeli levegő harmat és régi fű illatát árasztotta. Az utca túloldalán a szomszédom, Helen, már rózsaszín köntösében öntözte a beonáit. Intett. Nem intettem vissza. Nem udvariatlanságból. Csak nem tudtam felemelni a kezem. Még nem. Visszamentem a lakásba, teát főztem, és a telefonomat bámultam. Semmi. Semmi üzenet Jennatól, semmi folytatás, semmi bocsánatkérés, még egy magyarázat sem. Tényleg ennyi volt? Egy hétvégi elutasítás,
egy orvosi időpont, egyetlen szó, nem, és én eltűntem. Felvettem a telefont, végiggörgettem a nevét, és ott maradtam. Aztán letettem. Mit mondhatnék? Hogy sajnálom, hogy egy szombatra szükségem volt, hogy gondoskodjak a saját egészségemről. Hogy újra lemondanám a találkozót, ha csak visszaengedne az életembe, amit segítettem felépíteni. Nem tehettem meg. Már nem. Mert itt volt az igazság, amit kerültem. És ez olyan csendesen ért, mint egy végső hangjegy. Nem ez volt az első alkalom, hogy Jenna megbüntetett azért, mert határt szabétéam. Csak ez volt az első alkalom, hogy véglegessé tette. Visszagondoltam a tavalyi évre, amikor azt mondtam neki, hogy nem repülhetek el az ékordulójukra, mert az orvosom figyelmeztetett, hogy a magas vérnyomásom miatt ne utazzak hosszú távra. Azután hetekig nem szólt hozzám. Azt mondta, hogy a betegségemet választom a fontos eseményei helyett. A keresztelő előtt, amikor megkérdeztem, hogy nem lehetne olyan időpontot választani, amikor nem kell fizikoterápiára mennem, azt mondta, hogy nehéz eset vagyok, és hogy nincs szüksége drámára. Valahányszor kiálltam magamért, ő távolságtartással, hidegséggel, csenddel válaszolt, én pedig, mint egy bolond, visszakúztam ajándékokkal és bocsánatkérésekkel, amiket nem is kellett volna. Mostanáig. Most mozdulatlanul álltam, hagyva, hogy a csend letelepedjen. Nem küldtem SMS-t, nem kínáltam magyarázatokat. Mély levegőt vettem, odamentem az iratszekrényhez, és kivettem a guvagyon feliratú mappát. Aztán felvettem a telefont, és újra felhívtam Ellen Riverst. Hozzátehetünk még néhány témát a keddi megbeszéléshez? Kérdeztem. Természetesen, M. Royce. Mi jár a fejében? A meghatalmazásomat. Szeretném visszavonni, és néhány változtatást kell végrehajtanom a végrendeletemben. Alig vártam, hogy eljöjjön a kedd. Az egyetlen módon töltöttem el az időt, ahogy tudtam. Takarítottam, leporoltam a hónapok óta napfényt nem látott sarkokat, ecettel és egy régi fogkefével súroltam a konyhai fugákat, átrendeztem a könyveket, amelyeket már nem tudtam elolvasni, de nem tudtam elviselni, hogy elajándékozzam. Furcsa előkészület volt, mintha egy vendégre készülnék, aki soha nem jön el. A találkozó reggelén az ébresztő előtt ébredtem, és a szokásosnál tovább álltam a tükör előtt. Megfésültem a hajam, felvettem a puha kék blúzomat gyöngyégombokkal, és még egy kis rúst is felkentem. Nem mások miatt, hanem azért, hogy emlékezzek, ki vagyok, amikor senki sem figyel. Az út Ellen irodájába 30 percet vett igénybe, és minden másodpercet azzal töltöttem, hogy a fejemben próbáltam a szavakat. De amikor leültem a barna bőrfotelbe vele szemben, a szavak könnyen jöttek. Szeretném visszavonni a meghatalmazást, amit a lányomnak adtam, mondtam egyszerűen. Ellen pislogott, majd lassan bólintott. Semmi gond. Ma megírhatjuk a dokumentumot. Biztos benne, Marilyn? Teljesen. Összefontam a kezeimet a térdemen. Neki már nincs szüksége ilyen hozzáférésre az életemhez. Nem kérdezett részleteket, és ezt nagyra értékeltem. Ezután átnéztük a végrendeletemet. A szöveg változatlan maradt. Jenna és Nate voltak az elsődleges kedvezményezettek, Emma és Tommy pedig kis oktatási alapítványokat kaptak. A ház, a számlák, a vagyon, minden az övék lett volna. Szeretném ezt megváltoztatni, mondtam. Ellen kissé megdöntötte a fejét. Mindent. Igen. Azt akarom, hogy mindent az unokahúgom, Claire nevére szóló alapítványba helyezzenek. Jó volt hozzám. Nem kötelességből. Csak kedvességből. Ismét bólintott. Meg tudjuk oldani. Ez a jogod. Egy ideig csendben dolgoztunk, papírok zizegtek, tollak kattogtak. Aláírtam, ahová mutatott, és minden aláírással egy kis teher csúszott le a mellkasomról. Mielőtt elmentem,
átadott nekem egy másolatot a visszavonásról. Ha a lánya bármely pénzintézetnél az ön nevében próbál lépéseket tenni, azt el kell utasítaniuk. Elvettem a papírt, és gondosan összehajtottam a táskámban. Köszönöm, Ellen. Kint borult volt az ég, de én könnyednek éreztem magam, mintha beléptem volna egy olyan életbe, ahol már nem kell arra várnom, hogy valaki felismerje az értékeimet. Magam értem el. Amikor hazaértem, felhívtam a bankot. 3 átutalás és egy unalmas személyazonosság ellenőrzés után végre sikerült elérnem egy Derek nevű férfit a vezető számlázási osztályon. Meg kell szüntetnem az összes átutalást a lányom számlájára, mondtam. Azonnal habozott. Az összeset, asszonyom. Látom, hogy több ismétlődő fizetés is van. Igen, az összeset. A büntetéseket én állom. Újabb szünet. Megkérdezhetem a lemondás okát? Gondolkodtam, hogy valami homályosat mondjak, például pénzügyi átszervezés vagy családi változások, de végül az igazat mondtam, mert úgy döntöttem, hogy a támogatásom nem járhat a méltóságom árán. Derek egy pillanatig hallgatott. Értem. Ma feldolgozzuk a lemondásokat. Köszönöm. Miután befejeztük a beszélgetést, mozdulatlanul ültem. A szoba csendje most másnak tűnt. Nem magányosnak, nem üresnek, hanem tisztának, mint egy tér, amelyet végre visszaszereztem. Másnap reggel személyesen elmentem a bankba, nem azért, mert nem bíztam Derekben, hanem mert vannak dolgok, fontos dolgok, amelyeket szemtől szembe kell elintézni. Felvettem a jó kabátomat, amit eddig templomba és esküvőkre tartogattam. Igazából túl meleg volt hozzá, de attól éreztem magam felkészültnek, reprezentatívnak, mint aki komolyan veszi magát, még ha mások már régóta nem is teszik. A fiókban csend volt, csak a beszélgetések halk moraja és a nyomtatók szelíd zúgése hallatszott. Egy fényes fekete hajú fiatal nő mosolyogva üdvözölt, de a mosoly nem ért el a szeméig. Találkozómban a fiókvezetővel, mondtam. A neve. Marilyn Joyce. Valamit begépelt, bólintott, és a váróterem felé mutatott. MS, Queen hamarosan fogadja. Az ablak mellé ültem, és mindkét kezemmel szorosan fogtam a táskámat. Nem azért, mert ideges voltam, hanem mert a történelem volt a kezemben. Kivonatok, nyugták, több mint egy évtizednyi fizetések fénymásolatai. Bizonyítékok, gondolom. Bár nem azért jöttem, hogy bármit is bizonyítsak, csak tisztázni akartam a dolgokat. Miss Queen 10 perccel később megjelent, egy 40 év körüli nő, éles szemű, aki semmi sem kerülte el a figyelmét. Melegen, de profin üdvözölt. Emeres Joyce, kérem, jöjjön be. Az irodája túl hideg volt. Nem mondtam semmit. Csak követtem őt, és leültem az íróasztal túloldalára. Úgy tudom, szeretne néhány változtatást végrehajtani a számláján. Igen, mondtam. Szeretném, ha minden kimenő átutalást a lányom háztartásába véglegesen törölnének. Emellett szeretnék létrehozni egy külön alapot. Nem is pislogott, csak nyúlt a tolláért. Van már kedvezményezettje? Az unokahúgom, Clarire Linton, Portlandben él. Minden évben meglátogat. Csak azért is felhív, hogy üdvözöljön. Egyszer 2 államot is áthajtott, hogy levest hozzon nekem, amikor beteg voltam. MS Queen bólintott, anélkül, hogy bármit is mondott volna. Szeretném, ha a korábban a lányom háztartásának szánt pénzeszközöket átirányítanák ebbe a vagyonkezelői alapba, folytattam. De nem csak a rendszeres kifizetéseket, hanem az összes fennmaradó, szabadon felhasználható pénzt is, amit a család szükségleteire tartogattam. Már nem tartom ezt egészséges kategóriának. Úgy tűnt, mintha a szája egy halvány mosolyra húzódott volna. A következő órát a részletek, százalékok, hozzáférési feltételek és befektetési lehetőségek áttekintésével töltöttük. Kérdéseket tettem fel. Döntéseket hoztam.
Aláírtam a papírokat. Be kell nyújtani MS Linton személyazonosító okmányait, mondta. És néhány papírra szükség lesz az ő aláírására is, hogy teljes hozzáférést biztosítsunk. Ő is számít rá, válaszoltam. Már elmondtam neki, hogy lehet, hogy lesz valami kis összeg. Nem mondtam meg neki, hogy mennyi. A mai viszonyokhoz képest nem volt hatalmas összeg, de több volt, mint amennyim valaha volt gyerekkoromban. Több, mint amennyit valaha is reméltem megtakarítani. Azt akartam, hogy olyanhoz kerüljön, aki gondosan fogja használni, nem pedig jogosultságként. Amikor befejeztük, Miss Quinn felállt és kezet nyújtott. Van még valami, amiben segíthetek ma? Igen, mondtam. Kinyomtatná az elmúlt 10 évben a lányom családjának átutalt összes tranzakció listáját? Felhúzta a szemöldökét, de nem mondott semmit, csak gépelt a billentyűzeten. Néhány perc múlva átadott egy köteget. Oldalról oldalra betétek, átutalások, kifizetések. Elvettem a köteget, és anélkül, hogy megnéztem volna, a táskámba csúsztattam. Köszönöm. Kint már kisütött a nap. Lassan sétáltam az autómhoz, a dokumentumok enyhe súlyt gyakoroltak az oldalamra. Nem voltak nehezek, csak valóságosak. Otthon teát főztem, és az étkezőasztalra terítettem a papírokat. A saját nevem volt rájuk nyomtatva, újra és újra. Kis összegek, nagy összegek, a havi élelmiszertámogatás, Emma magánórái, 4 fogászati kezelése, benzinpénz, autóhitel, vízmelegítő csere. Mindegyiket piros tollal körbevettem, nem azért, hogy megszégyenítsem magam, hanem hogy emlékezzek. 10 év alatt 123 átutalást számoltam össze. És ez nem tartalmazta az ajándékokat, a bevásárlást vagy a babizitterkedést. Nem tartalmazta azokat az éjszakákat, amikor náluk aludtam, amikor betegek voltak, vagy azokat az ünnepeket, amikor 12 főre főztem, miközben ők mosolyogtak a fotókon, és hagyták, hogy egyedül mosogassak el. Csodálkozom, hogy 23-szor mondtam igent. Mostanáig. Aznap este leültem egy üres papírlap elé, és írtam egy levelet. Nem olyat, amit elküldtem volna, csak olyat, amit meg kellett írnom. Kedves Rögene! Remélem, egy nap meg fogod érteni, hogy a szeretet és az engedelmesség nem ugyanaz. Erősnek neveltelek, és sajnálom, ha ez az erő miatt azt hitid, hogy én is törhetetlen vagyok. Túl sokszor mondtam igent. Nem azért, mert nem voltak határaim, hanem mert azt hittem, hogy a nem azt jelenteni, hogy elveszítelek. Most már látom, hogy úgy is elveszítettelek. Szóval most magamat választom. Aláírtam, összehajtottam, a fiókba tettem, és hagytam, hogy visszatérjen a csend. Nem akartam senkinek elmondani. Még nem. Amíg le nem ül a por. De aztán csütörtök délután későn Nate felhívott. Váratlanul, és túlságosan udvariasan ahhoz, hogy őszinte legyen. Szia Marilyn, csak meg akartam kérdezni, hogy vagy? Jenő említette, hogy egy kis távolságot tartasz. Természetesen tiszteletben tartjuk. De ő aggódik érted. Majdnem nevetnem kellett. Ehelyett azt mondtam, jól vagyok, Nate. Szükséged van valamire? Rövid, de éles szünet következett. Nos, észrevettem, hogy a héten nem érkezett meg az élelmiszer átutalás és az autóbiztosítás sem. Gondoltam, banki hiba történt. Nem, azt mondtam, nem hiba. Újabb szünet, ezúttal hosszabb. Rendben. Szóval, minden rendben van. Akkor hallottam, ahogy a hangja megváltozik, az aggodalom irritációvá keményedik, és a csendes jogosultságérzet felülemelkedik. Úgy döntöttem, hogy leállítom a kifizetéseket, mondtam. Mindet. Csend lett, még a lélegzetvétel sem hallatszott. Akkor történt valami? Meg akartam kérdezni tőle, hogy tényleg meg kell-e kérdeznie,
hogy szerinte normális-e kicserélni az árakat annak a nőnek, aki ringatta álomba a gyerekeit. De nem tettem. Ehelyett azt mondtam, Jenna nagyon világossá tette, hogy már nem vagyok a családod tagja, és én ezt egyszerűen tiszteletben tartom. Szerintem talán egy kicsit túl személyesnek veszed a dolgokat, mondta. Ez tényleg megnevettetett. Keserédes. Viszlát, Nate. Letettem. 10 perccel később a telefonom újra csörgött. Ezúttal Jenna küldött SMS-t: anya, nem tudom, mit képzelsz, mit csinálsz, de ezzel nagy stresszt okozol a családunkban. A családok nem így viselkednek. Bámultam a képernyőt, majd a telefont az asztalra fordítottam, a kijelzővel lefelé. Aznap este visszatértem Ellen River irodájába, hogy véglegesítsük a végrendeletet. Ugyanolyan nyugodt modorral üdvözölt, mintha keresztrejtvényről beszélgetnénk, és nem egy egész élet munkájának újraelosztásáról. Minden készen áll, ahogy megbeszéltük, mondta, és átadta a vastag dokumentumot. Az unokahúga, Claire örökli a házat, a számlákat és a fennmaradó vagyont. A lánya és családja már nem szerepelnek a kedvezményezettek között. Lassan elolvastam az első oldalt, és éreztem, ahogy minden egyes záradék csendesen, pontosan a helyére kerül. Megerősítette, hogy a vagyonkezelői alap ma reggel óta aktív. Claire már megkapta az értesítést, és miután aláírtuk az utolsó dokumentumot, hozzáférhet a pénzhez. Odaadta a tollat. Nem haboztam. Amikor végeztem, összeszedte a papírokat, és szépen egy mappába tette őket. Biztosan nem akar egy szimbolikus összeget hagyni a lányára? Néha az emberek inkább egy gesztust preferálnak, még ha szimbolikus is. Nem, már eleget hagytam rá. Egy pillanatig csendben ültünk. Aztán ő lágyabban folytatta. Soha nem könnyű, Marilyn. Még akkor sem, ha szükséges. A szemébe néztem. Ő cserélte ki az árakat. Az volt a könnyebb rész számára. Csak betartom a szabályokat, amelyeket ő állított fel. Bólintott. Kint a szél felélénkült, és a leveleket a járdán zizegve fújta. Lassan sétáltam az autómhoz, nem azért, mert merevek voltak a térdeim, hanem mert furcsa módon magasnak, lehorgonyzottnak éreztem magam. Amikor hazaértem, öntöttem magamnak egy pohár bort, amit szinte soha nem szoktam. Nem ünnepeltem, nem pontosan, de meg akartam jelölni a pillanatot, nem fanfárral, hanem csendes elismeréssel. Nehéz dolgot vittem véghez. Megmondtam a világnak, hogy többé nem fogom hagyni, hogy kihasználjanak, még azok sem, akiket a legjobban szerettem. És furcsa módon, az esti csendben nem éreztem megbánást. Később, amikor elmosogattam a poharat és lekapcsoltam a villanyt, elhaladtam a folyosón álló kis asztal mellett, amelyen Emma első iskolai fényképe volt. Megálltam. Óvatosan kivettem a fotót a keretből, és betettem egy fiókba, nem azért, hogy kidobjam, nem azért, hogy elfelejtsem, hanem mert már nem volt szükségem rá, hogy emlékeztessen arra, ki vagyok. Másnap reggel kopogtak az ajtón. Nem a postás volt, nem a szomszéd, nem is valaki, akire számítottam. Lorraine Baxter volt az. Ott állt egy papírzacskóval és egy félmosollyal, ami nem tudta teljesen elrejteni aggodalmát. Hoztam fahéjas tekercset, mondta. Még meleg. Gondoltam, mostanában nem sokat sütöget. Közel 2 éven nem láttam Lorraineté, a férje temetése óta nem. Régebben minden héten beszélgettünk, amikor a lányaink együtt jártak iskolába. És még mindig azt hittük, hogy több időnk van, mint amennyit el tudunk tölteni. Félreálltam. Jöjjön be. A táskát a konyhai pultra tette, mintha soha nem ment volna el. Ugyanazok a fürge mozdulatok, ugyanazok a praktikus cipők. Kérdezés nélkül öntött magának kávét. Nem állítottam meg. Csendes voltál, mondta néhány korty után. Elfoglalt voltam. Bólintott, és a kanál nyelével keverte a kávéját.
Jenna felhívott. Azt mondta, hogy megint rossz kedved van, és elzárkózol a családtól. Nem rezzentem meg. Ezt mondta neked? Igen, de mondtam neki, hogy átcsövök megnézni magam. Halkan nevettem. Nos, nem vagyok idegösszeroppanás közepén, ha erre vagy kíváncsi. Nem is gondoltam. Lorraine letette a csészéjét. Azt mondtam neki, hogy te vagy a legélesebb szemű nő, akit ismerek, és ha valami drasztikusat teszel, az valószínűleg azt jelenti, hogy valami drasztikus történt. Akkor ránéztem, és igazán megnéztem. A szemöldökét borító ráncokat, az álla éles vonalát. Nem kíváncsiságból jött ide. Azért jött, mert tudta, mit jelent, ha valakit túl messzire szorítanak. Nemet mondtam arra, hogy egy hétvégén vigyázzak a babára. Azt mondtam, mert orvoshoz kell mennem. Jenna azt mondta, hogy nem támogatom a családot. Aztán kicserélte az árakat. Lorraine lassan, keserűen felsóhajtott. Jézus, Mária és József. SMS-t küldött, tettem hozzá. Nem is hívott. Csak azt mondta, hogy ne jöjjek többet. Lorraine szeme nem pislogott. Nate megkérdezte, miért mondtam le az autóbiztosítás átírását, mintha az lenne a bűn. Átnyúlt az asztalon, és megfogta a kezem. A szorítása meleg és határozott volt. Évek óta viseled őket, Marilyn, és csak akkor vették észre, amikor elengedted őket. Nem mondtam semmit. Jó, tette hozzá egy pillanat múlva. Ideje volt, hogy valaki emlékeztesse ezeket a felnőtt gyerekeket, hogy a szeretet nem bankkártya. Akkor mosolyogtam, egy kis, őszinte mosoly, ami a bordáim széléig ért. Hosszú ideig ültünk és beszélgettünk, nem Jennáról, a pénzről vagy a fájdalomról, hanem könyvekről, régi szomszédokról és a modern kávéfőzők csendes borzalmairól. Lorraine kétszer töltötte újra a csészéinket. Egy ponton olyan hangosan nevettünk, hogy a szememhez kellett nyomnom a szalvétát. Amikor felállt, hogy elmenjen, az ajtóban megfordult, és azt mondta, ha visszajön, és visszabújik, akkor inkább kulcsot hozzon magával, ne bocsánatkérést. Bólintottam. Még nem tudtam, mit tennék, ha Jenna visszajönne. De egy dologban biztos voltam. Nem az ablaknál várnám. Miután Lorraine elment, visszaballagtam a nappaliba, és beleültem a fotelbe. A ház most másnak tűnt, nem teltebbnek, nem üresebbnek, csak az enyémnek. A telefon újra csörgött. Hagyta, hogy a hangposta vegye át. Aztán hallgatózni kezdtem. Emma volt az. Nagyi, én vagyok az. Nem tudom, mi folyik itt, de anyu sér, apu kiabál, és hiányzol. Hiányzik a házad és a meséid, és nem is tudom. Átmehetek valamikor? Még ha anyu nemet is mond. A hangja a végén elcsuklott. Már nem úgy hangzott, mint egy 5 éves. Idősebbnek hangzott. Idősebbnek, mint amilyennek lennie kellett volna. A üzenet vége után még sokáig bámultam a telefont. Aztán gondolkodás nélkül megnyomtam a mentés gombot. Nem hívtam vissza. Még nem. De felírtam a nevét egy kis sárga jegyzetfüzetbe, amit a pulton tartottam. Emma, nem ígéretként, hanem kezdetként. A levél másnap érkezett. Igazi levél, boríték, bélyeg, az ő kézírása a borítékon. Azonnal felismertem. Jenna mindig úgy írta a nagy été, mint egy fordított hetest, amit a 3. osztályos tanára soha nem tudott kiiktatni belőle. 5 percig tartottam a borítékot, mielőtt kinyitottam. Bent 2 oldal volt, kék tintával írva. Nincs üdvözlés, nincs kedves anya, csak egy első mondat, mint egy pofon. Remélem, tudatában vagy annak, mit művelsz ezzel a családdal. Olvastam tovább. Azt írta, hogy Nate dühös, Emma zavarodott, hogy ez az egész időzítés nem is lehetne rosszabb, tekintve,
hogy milyen keményen dolgoznak azért, hogy stabilak maradjanak a dolgok, hogy a viselkedésem kiszámíthatatlanná vált, hogy ő megsértődött, de aggódik is. Megkérdezte, hogy depressziós vagyok-e, hogy talán szükségem van valakire, akivel beszélgetni tudok. Könnyedén javasolta a terápiát, ahogy az emberek szokták, amikor megpróbálják úgy tenni, mintha nem sértenének meg. Nem említette az árat. Nem említette az SMS-t, és természetesen nem kért bocsánatot. Az utolsó bekezdés végleg eldöntötte a dolgot. Még mindig hajlandóak vagyunk bevonni téged az életünkbe, de csak akkor, ha hajlandó vagy csapatjátékos lenni. A családok áldozatot követelnek, anya. Te tanítottad ezt nekem. Kétszer szépen összehajtottam a levelet, és visszatettem a borítékba. Aztán odamentem a kandallóhoz, és a rácsra tettem. Nem gyújtottam meg. Nem volt rá szükség. Csak nem akartam, hogy továbbra is az asztalomon legyen. Azon az éjszakán hetek óta először aludtam jól. Gyógyszer nélkül. Nem forgolódtam, mint egy érme, ami nem tud megállni. Reggel zappelyhet főztem, és nem néztem meg a telefonomat. Délben elsétáltam a postaládához, és 2 katalógust és egy képeslapot találtam Claretől. Az oregoni part, a sziklák és a fájdalmasan kék ég. A kézírása vidám és kissé rendetlen volt. Marilyn néni, köszönök mindent. Nem is tudom, mit mondjak, csak azt, hogy remélem, hamarosan meglátogatsz. Sütünk pogácsát, leülünk a tornácra, és úgy teszünk, mintha a világnak lenne értelme. Szeretettel. Látod, a hűtőre tűztem. Később aznap kitakarítottam a bejárati ajtó melletti szekrényt. Az évek során mindenféle holmi gyűlt össze benne. Emma esőkabátja, Tommy elfeledett csörgője, egy műanyag doboz tele törött ceruzákkal és páratlan zoknikkal. A legtöbbet a szemetesbe dobtam, nem haragból, csak a rend kedvéért. Amikor az aljára értem, találtam egy kis négyzet alakú borítékot. Benne volt egy ceruzával rajzolt kép Emmától, egy lila pálcika figurás ház, egy zöld pázsit, egy ferdenap a sarokban, és én középen, ahogy a kezét fogom, nagy betűkkel. Én és a nagymama otthona. Lapítottam a papírt, kisimítottam a ráncokat, majd betettem egy megtartani, feliratú mappába. Nem volt szükségem zene engedélyére, hogy emlékezzek arra, ki vagyok. Aznap este, amikor a fény aranyszínűvé vált a konyhapadlóján, főztem egy friss teát, és leültem az ablak mellé. A telefon újra csörgött, de nem mozdultam. Most én voltam a soros. Nincsenek kötelezettségek, nincsenek magyarázatok, csak a csendes méltóság valakinek, aki végre abba hagyta, hogy a megfelelő módon szeressék. Több mint 1 éve nem jártam a könyvtárban. Azóta nem, hogy 42 évnyi szolgálat és további 3 év önkéntes munka után végre leadtam a névkitűzőmet. Mondtam nekik, hogy itt az ideje. Fájtak az ízületeim. A számítógépek gyorsabbak voltak nálam. Az új igazgató pedig úgy mosolygott, mintha csak tűrne engem. De hétfőn valami kinyomott az ajtón. Nem a bűntudat, nem a magány, hanem a kíváncsiság. Csak egy jegyzetfüzetet és egy tollat tettem a vászontáskámba, és elindultam a 6 háztömbnyire lévő házamtól, elhaladtam a pékség mellett, az üres parkoló mellett, ahol régen a régi mozi állt, míg el nem értem a jól ismert kőépületet a széles üvegajtóival. Ugyanaz a papírszag, por és a padlón használt citromillatú tisztítószer halvány illata volt. A cipőm ugyanazt a lágy kopogó hangot adta a csempén. Lassan haladtam, nem a fájdalom miatt, hanem tiszteletből. Ez a hely felnőtt életem nagy részében a második otthonom volt. Az asztal mögött egy fiatal nő ült, akit nem ismertem fel. Vörös hajú, vastag szemüveges, fülhallgatóval a nyakában. Felnézett és udvariasan mosolygott. Üdvözlöm, segíthetek valamiben? Nem, köszönöm, feleltem. Csak böngészek. Végigjártam a polcokat. Szép irodalom,
nagybetűs könyvek, helyi történelem, mind ugyanazok a polcok, csak néhány újabb könyv gerince volt. Néhány régi kedvenc még mindig ott volt. Címek, amelyeket 100-szor is visszarakosgattam, borítók, amelyeket úgy ismertem, mint a régi szomszédok arcát. A gyereksarokban egy 6 évesnél nem idősebb fiú ült keresztbetett lábakkal, és hangosan olvasott magának. Anyja a közelben ült, félig elvonta a figyelmét a telefonja. A fiú elülső fogai között rés volt, hangja magabiztos volt, büszke volt minden szóra, amit nem botlott el. Egy pillanatig néztem őt, és eszembe jutott Emma abban a korban, ahogy hozzám bújt, és még mielőtt az utolsó oldalhoz értünk volna, suttogva elmesélte a könyvek végét. Nem hagytam, hogy az emlék fájdalmat okozzon. Ehelyett mosolyogtam. A hátsó részben, a referencia részlegnél egy ismerős látvány fogadott, a régi adományozó kosár. Az emberek könyveket hoztak ide, többnyire puha fedeleseket, amelyek gerince megrepett vagy kávéfoltos volt. Régebben én magam válogattam őket, eldöntve, melyiket lehet megmenteni, és melyiket kell kidobni. Amikor lehajoltam, hogy átnézzem a gerinceket, valaki mögöttem azt mondta, te vagy Marilyn Joyce, ugye? Lassan megfordultam. A recepción dolgozó vöröshajú lány állt ott egy írótáblával a kezében. Igen, mondtam, bár már nem vagyok itt alkalmazott. Tudom, de hallottam rólad. Te vezetted a nyári olvasási programot. Mennyi ideig? 20 évig? 23? Mosolyogva javítottam ki. Régebben jégkrémet osztottunk a legjobb olvasóknak, mielőtt a légkondicionáló rendesen működött volna. Elégedetten mosolygott. Ölénő vagyok. 2 hónapja kezdtem. Őszintén szólva, ez egy kicsit nyomasztó. Nos, mondtam gyengéden, a Devi-féle 10-es osztályozási rendszer nem változott. Ez már valami. Nevetett, majd habozott. Talán, nem is tudom, hajlandó lenne valamikor bejönni. Segítene nekünk a könyvadományok rendezésében. A lemaradás hatalmas, és jól jönne egy segítőkéz. Meglepett, hogy valami valódi dologra van szükségem, ami nem kapcsolódik a családhoz, a bűntudathoz vagy a kötelességhez. Szívesen, mondtam. Megkönnyebbültnek tűnt. Remek. Nincs nyomás, csak ha kedved van hozzá. Azon a délutánon lassan sétáltam haza, a szellő lágyan simogatta a nyakamat. Nem éreztem magam nehéznek. Nem éreztem magam kicsinek. Hasznosnak éreztem magam, a saját feltételeim szerint. Azon az estén kinyitottam egy új jegyzetfüzetet, és az első oldal tetejére ezt írtam. Dolgok, amiket még mindig szeretek. Régi könyvek. Csendes reggelek, fahéjas tea, Claire képeslapjai, a saját társaságom. Megálltam, majd hozzáadtam, nemet mondani bocsánatkérés nélkül. 4 csütörtök délután hívott. A kertben voltam, és a tavaszi esőzések után vadon megnőtt rozmaringbokrot nyírtam. A telefon zümmögött a kötényem zsebében, és egy pillanatra arra gondoltam, hogy hagyom, hogy a hangposta válaszoljon, de végül felvettem. A hangja feszült és hivatalos volt. Marilyn, beszélnünk kell. Nem válaszoltam azonnal. Letéptem egy száraz ágat, és a komposztvödörbe dobtam. Próbáltunk türelmesek lenni, folytatta. De ez már kezdene kicsúszni a kezünkből. A kerítésnek dőltem, hagyva, hogy a nap melegítse a vállamat. Mi csúszik ki a kezünkből? Kérdeztem. A pénz. Csattant fel. A hirtelen lemondások. A bizalom kérdése. Jenő teljesen kiborult. Kicserélte az árakat, Nate. Fel volt háborodva. Nemet mondtam egy hétvégi babizitterkedésre, mert orvoshoz kellett mennem. Csend lett. Úgy érezte, elhagytam. Úgy érezte, kellemetlenséget okoztam, javítottam ki. És ahelyett, hogy felnőttként beszélt volna velem,
üzenetet küldött és kicserélte az árakat. Nagy nyomás alatt van. Mindannyian nyomás alatt vagyunk, mondtam. De nem mindannyian azzal állunk bosszút, hogy elvágjuk az anyánkat. Erősen kilélegzett, majd hangnemet váltott. Nézd, legyünk észszerűek. Nyilatkozatot teszel. Megértjük. De ez fáj Emmának. Hiányzol neki. Minden este rólad kérdez. A szavak jobban megérintettek, mint vártam. Nem azért, mert manipuláltak voltak, hanem mert igazak voltak. De csendben maradtam. Nem akarod ezt helyrehozni? Kérdezte. Érte. Lélegzetet vettem. Kapcsolatot akarok az unokámmal, mondtam. De nem fogom ezt csenddel és pénzzel elérni. Többé már nem. És akkor mi van? Ez büntetés. Nem, mondtam, ez egy határ. Ti ketten meghoztatok egy döntést, én pedig végre meghoztam a sajátomat. A hangja ismét megkeményedett. Tönkreteszed ezt a családot. Nem, mondtam nyugodtan. Évek óta tartom össze. Csak nem vetted észre, amíg nem hagytam abba. Letettem a telefont. Nem sírtam. Visszamentem a Rosemarimhez. Később aznap este öntöttem magamnak egy pohár vizet, és leültem a hátsó lépcsőre, miközben a nap alacsonyan lement a szomszéd tetővonal mögött. A telefon újra csörgött. Új üzenet Jennatól. Anya, egyszerűen nem értem, mit csinálsz? Ez nem te vagy. Ez kegyetlen. Zűrzavarban hatsz minket. Lejár a jelzálog. A hitelkártyák maximális összegig vannak terhelve. Mindig azt mondtad, hogy a család gondoskodik a családról. Miért állsz le most? Bámultam a képernyőt, majd kinyitottam a jegyzetfüzetemet és írtam. Mert végre megtanultam, hogy a család nem csak azok, akikről gondoskodsz, hanem azok is, akik gondoskodnak rólad. A papírmunka péntek reggel véget ért. Ellen személyesen fogadott a recepción, a mappával már a kezében. Nem kérdezte, hogy meggondoltam-e magam. Nem adott még egy kis időt a gondolkodásra. Csak annyit mondott, minden rendben van. És elvezetett az irodájába. Sorról sorra átnéztük az aláírásokat, itt a kezdőbetűimet, ott a teljes nevemet, alul a végső aláírást. Mire visszaadtam a tollat, a kezem fájt, de a vállam könnyebbnek éreztem, mint évek óta bármikor. Hivatalosan is kész van, mondta Ellen, és a mappába tette az utolsó oldalt. Nincs szükség további lépésekre. Hálás vagyok önnek, mondtam. Igazán, mosolygott, halványan, őszintén. Bátor dolgot tett, Marilyn. Nem éreztem bátorságnak. Csak úgy éreztem, hogy már régóta esedékes volt. Kint a szél felélénkült. A kora nyári felhők gyülekeztek, és az utcák aszfalt és levelek illatát árasztották. Nem mentem egyenesen haza. Ehelyett elmentem az állomásra, és vettem egy jegyet. Egy útra, hétköznap indulással. Úti cél, az oregoni partvidék. Claire többször is felajánlotta. Gyere, maradj! Gyere, lélegezz! Van egy vendégszobánk, ami bármikor a tiéd, mondta. Az óceán hangja elég hangos ahhoz, hogy elnyomjon mindent, amit nem akarsz hallani. Mindig azt mondtam, hogy majd később. Az ünnepek után, Emma születésnapja után, miután mások igényei már nem voltak aktuálisak, most már nem volt több kifogás. Otthon elkezdtem csomagolni. Nem sietve, nem kapkodva, egy fiókot egyszerre. Csak azt, amire szükségem volt. Kényelmes cipőket, meleg pulóvereket, a jegyzetfüzeteimet, néhány kedvenc könyvemet. A szekrény hátsó részében megtaláltam a kék sálat, amit Zenő 5 karácsonyával ezelőtt adott nekem, még mindig a papírba csomagolva. Egy pillanatig a kezem között tartottam, majd óvatosan összehajtottam,
és a jótékonysági adományok közé tettem. Puha volt, gyönyörű, de nem meleg. Amikor a zsák megtelt, felhívtam a női menhelyet, és megbeszéltem egy időpontot a csomag felvételére. Már nem volt szükségem emlékekre. Helyre volt szükségem. Aznap este a hálószobámban álltam, és körülnéztem. A ház nem tűnt kisebbnek vagy magányosabbnak. Úgy éreztem, mintha szünetelne, mint egy szándékosan befejezetlen dal. Írtam egy rövid üzenetet a szomszédomnak, utasításokat hagytam a postai küldemények visszatartására, és beállítottam az ébresztőmet. Jól aludtam. Reggel kávét főztem, néztem, ahogy a fény végigkúszik a padlón, és beléptem egy napba, ami teljes egészében az enyém volt. Az állomáson korán felszálltam, találtam egy ablak melletti helyet, és néztem, ahogy a város elsuhan mellettem, mint egy régi film. Az út felénél elővettem a telefonomat. Egy új üzenet. Megint zene. Hallottam a vagyonkezelői alapról. Claire, komolyan? Nem tudom elhinni, hogy mindent annak hagy, akit alig látsz, azok után, hogy mi mindent megtettünk érted. Meghoztad a döntésed. Remélem, melegen tart. Egyszer elolvastam, aztán töröltem. Nem válaszoltam. Nem volt düht, csak eltűnt. A folyosó túloldalán egy kisfiú anyja mellett kuporgott, és magában dúdolt. Az anyja szótlanul simogatta a haját. Egy ideig néztem őket, nem irigységgel, nem fájdalommal, csak békével. 3 óra múlva a vonat egy kicsi, ködös állomásra érkezett. Claire ott állt az autója mellett, és 2 kézzel integetett, mint egy gyerek a felvonuláson. Amikor leszálltam a peronról, magához húzott egy ölelésbe, amelyben nem voltak kérdések, nem volt szükség magyarázatokra. Magasabbnak tűnsz, mondta. Érzem. Nevetett. Gyere. Sütöttem pogácsát. És a verandán van egy szék, rajta a neveddel. Leengedett ablakokkal hajtottunk, a tengeri szellő körülöttünk kavargott, lágy, hideg és tiszta. Claire háza egy sziklán állt, éppen olyan magasan, hogy hallani lehetett a hullámokat, de nem lehetett látni őket. A szél suttogásként suhant át a magas fűben, és a verandája úgy ölelte körül a házat, mint karok, amelyek meg akarnak ölelni, nem csak keretezni a kilátást. Odabent minden fahéjas illatú volt, és tiszta mosás illata. Minden felületen könyvek hevertek, a mosogatóban csorba bögrék, és egy Percy nevű macska, aki azonnal az ölembe ugrott, mintha egész idő alatt rám várt volna. Nem pakoltam ki azonnal. Nem is volt rá szükség. Claire már előkészítette a törölközőket és egy pulóvert a vendégágyon, és egy cetlit is hagyott. Ha beszélni akarsz, a kertben leszek. Ha nem, akkor is ott leszek. Az első este a verandán ültem, térdemre terítettem a takarót, és egy pogácsát ettem. Claire csatlakozott hozzám egy pohár borral, és 10 percig nem szólt semmit. Csak mellettem lélegzett. Végül megkérdezte, jól vagy? És én elmondtam neki az igazat. Mindent. Meséltem neki az árakról, az SMS-ről, arról, hogyan változott zenehangja, amikor nemet mondtam. Meséltem neki a mappákról, a visszavont meghatalmazásról, a végrendeletről, a vagyonkezelői megbízásról. Elmondtam neki, hogy már nem sírok sokat, nem azért, mert nem fáj, hanem mert végre megértettem a különbséget a gyász és a bűntudat között. Nem szánalommal hallgatott, hanem jelenlétével. Amikor befejeztem, azt mondta, azt hiszem, olyat tettél, amit a nőknek ebben a családban soha nem tanítottak meg. Magadat választottad. Bólintottam. Csak 74 évembe került. Mosolygott, még mindig gyorsabban, mint a legtöbb ember. A szürkületben ültünk, amíg meg nem jelentek a csillagok. Aztán bementünk, és teát főztünk. Azon az éjszakán nyitott ablak mellett aludtam, a tenger hangja úgy hullámzott, mint a lélegzet. Másnap reggel lementünk a partra.
A térdem tiltakozott a kavicsos ösvényen, de folytattam az utat, és amikor szükségem volt rá, Claire karjára támaszkodtam. Nem kértem bocsánatot. A víz szélén álltam, levettem a cipőmet, és hagytam, hogy a hideg sós víz csípje a bokámat. Ez, mondtam, őszinte érzés. Claire csak bólintott. Ezért nem mentem el soha. Aznap délután barackos pitét sütöttünk, zinrummité játszottunk a verandán, és vitatkoztunk arról, hogy a macskák értik-e az angolt. Percy nem kommentálta. Naplemente körül a telefonom csörgött. Újabb üzenet. Ez más volt. Anya, nem tudom, hogyan hozhatnám rendbe a dolgokat. Szeretném, de minden összetörtnek tűnik. Emma folyamatosan rólad kérdez. Lefekvéskor sír. Nate nem érti, miért nem vagyok dühösebb, de nem tudom. Azt hiszem, hiányzol. A képernyőt bámultam. Claire észrevette. Bólintottam. Azt mondja, hiányzom neki. Hiszel neki? Hiszem, hogy hiányzik neki, amit adtam neki. Ez ugyanaz a dolog? Nem válaszoltam. Még nem. Ehelyett visszaléptem a verandára, és felnéztem az égre. Levendula és narancsárga színű volt, és a sirályok lassan köröztek a víz felett. Egy pillanatra elképzeltem Jennaté, ahogy régen volt, 8 évesen, nyálkás jégkrémtől ragadósan, mezítláb rohangálva a kertben, és 2 percenként kiabálva, nézd, anya! Aztán eszembe jutott az utolsó SMS, a zár, a csend. Nem tudtam összeegyeztetni őket. Talán nem is kellett. Azon az estén a tenger hangját hallgattam, ahelyett, hogy válaszoltam volna. A telefonomat az ablakpárkányra tettem, és suttogva mondtam, még nem. A szél átfújt a nyitott szobán, mintha meghallotta volna a szavaimat. 1 hét telt el, aztán 2. Claire vendégszobájában a tervezetnél tovább maradtam. Soha nem utalt rá, hogy túl sokáig maradtam. Csak egy plusz takarót tett az ágyra, és több teafiltert a fiókba. Kialakult egy ritmuszánk. Lassú reggelek, hosszú séták, kis ételek. Délutánonként a napfényes szobában dolgozott a laptopján, én pedig olyan regényeket olvastam, amelyekről már el is felejtettem, hogy mennyire szeretem őket. Esténként a verandán ültünk, és hagytuk, hogy a világ elcsendesedjen. Nem néztem meg óránként a telefonomat. Nem aggódtam amiatt, hogy mi várhat rám. És amikor megnéztem, csak egy üzenetet találtam Emmától. Szia, Nagyi! Anyu azt mondja, hogy utazol. Remélem, jól érzed magad. Csináltam neked egy képet, de nem tudom, hova küldjem. Rajta vagy te, én és a nagy sütik, amiket tavaly nyáron sütöttél. Válaszolnál hamarosan? Nagyon hiányzol. Lassan elolvastam 3-szor. Aztán így válaszoltam, szia, édesem. Te is hiányzol. A tengerparton vagyok. Hangos és gyönyörű, és van itt egy macska, aki a régi mézeskalácsos történeteinkre emlékeztet. Bármikor küldhet nekem képeket. Örökre meg fogom őrizni őket. Minden nap a szívemben vagy. Pár percen belül válaszolt. Csak egy szóval. Jaj. Jen nem válaszolt. Egy szót sem, de valami furcsa érzés kezdett elhatalmasodni bennem. Nem keserűség, nem vágyakozás, csak megértés. Jen meghozta a döntését. Én is meghoztam az enyémet. Talán egy nap újra találkoznak az útjaink. Talán nem. De már nem éreztem magam kicsinek a várakozásban. Claire egy délután hazajött egy kis dobozzal. Mi ez? Kérdeztem. Egy kulcs, mondta. Ehhez a házhoz, arra az esetre, ha valaha vissza akarsz jönni, vagy soha nem akarsz elmenni. Kinyitottam a fedelet. Bent egy egyetlen sárga rézkulcs volt egy szalagon.
Nem sírtam, de úgy tartottam, mint valami szent dolgot. Azon az estén összepakoltam egy kis táskát, nem azért, hogy elmenjek, csak hogy felkészüljek. Csak egy kis időre akartam hazamenni, sétálni a kertemben, kinyitni az ablakaimat, leülni a saját székembe, és élvezni a megérdemelt nyugalmat. Claire kivitt a vasútállomásra. Nem kérdezte, mikor jövök vissza. Otthon a ház pont olyan volt, ahogy hagytam, tiszta, csendes, várakozó, de nem szegényes. Megöntöztem a rozmaringot. Leültem a tornácra. Főztem teát. Egy nappal később kopogtak az ajtón. Nem zene volt. Emma állt a lépcsőn, kezében egy összehajtott rajzzal, hátizsákja ferde volt az egyik vállán. Ugyanazokkal a nagy szemekkel nézett rám, amelyeket egyszer a kiságyrácsain keresztül pislogva láttam. Anyu hozott ide, mondta. Azt mondta, maradhatok a hétvégére, ha nem gond. Szó nélkül kinyitottam az ajtót. Bejött. Levette a cipőjét, a hűtőhöz rohant, és nevetett, amikor meglátta a még mindig ott lógó képeslapot. Megtartottad, mondta. Persze, hogy megtartottam. Azon az estén a kanapén mellettem kuporgott, kókó a kezében, a régi takaró a lábán. Nem beszéltünk az árakról, a csendről vagy a hétvégéről, ami megtörte a szokásos rendet. Elolvastuk a kedvenc meséjét, azt, amelyikben szerepel a róka és a holdfény, és amelyben mindig visszaszólt nekem. Az otthon az, ahol valaki vár rád. Megcsókoltam a fejét. És abban a pillanatban tudtam, hogy helyesen cselekedtem. Nem hagytam magára. Csak végre abba hagytam, hogy magamat hagyjam magamra. Ha ez a történet megérintett valamit benned, szeretném, ha tudnád, soha nem késő meghúzni a határt, hogy megvéd a békédet, és újra kezd a saját feltételeid szerint. Írj kommentet, ha neked is kellett már nehéz döntést hoznod, és kövess minket további történetekért, amelyek kimondják azokat a csendes igazságokat, amelyeket nem mondunk ki hangosan.